Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez pedig itt a Samsung egyik legolcsóbb új mobiltelefonja, a Galaxy A25, ami a 115 000-es árcímkéjével pont ott van, ami egy teljesen átlagos mobiltelefon vásárlónak az ideális árat jelenti. Az idei S széria nagyon jól sikerült, de vajon mit alkottak a belépő szintű A szériában? A videóból kiderül. Nézzük a kicsomagolást. Sajnos a Samsung az alsóbb kategóriákban is eliminálta a dobozban található kiegészítők nagy részét. A kibontás után a telefon fogad legfelül, a kisebb dobozban csak egy töltőkábelt, valamint a SIM-tűt, illetve némi papírmunkát kapunk. Nincs dock, sem adapter, ezeket külön leszel kénytelen beszerezni. Design. Tavalyhoz képest igazából nem változott, gyakorlatilag ugyanúgy néz ki a telefon, mint az A24. A hátlap műanyag, érdekes textúrált felülete van, az ujjanyomatokat egyáltalán nem gyűjti, és baromira jól tapad, egyáltalán nem csúszik. Műanyag a keret is, az előlap pedig üveg, de a Samsung nem említi meg, hogy milyen üvegről van szó pontosan. Jobb oldalon találjuk a gombokat, amik ilyen érdekes kitüremkedésen vannak, alul a hangszórót, töltőportot, valamint egy 3,5 mm-es jacket, bal oldalon pedig a SIM tartót találjuk, melybe két SIM-kártya helyezhető be, vagy az egyik helyett egy microSD bővítőkártya. IP védettsége nincsen. Az összeszerelés kifogástalan, kézben tartani jó, de az ergonómia nem a legjobb, ez az oldalsó kitüremkedés ez elég fura, és mindig ennek az alját nyomtam meg a bekapcsoló gomb helyett, hát ezt szokni kell. Az ujjlenyomat olvasó is a bekapcsoló gombba került, ez pontos, gyors feloldást tesz lehetővé, már amennyiben megtaláljuk az ujjunkkal, és nem ezt a dudort kezdjük el nyomkodni. Kijelző. 6,5 hüvelykes AMOLED panel van a készülékben, maximum 120 Hz képfrissítéssel, így a mozgás megjelenítés, a görgetés szép, sima, folyamatos. A képfrissítés nem adaptív, így fixen 120 vagy 60, attól függően, hogy mire állítjuk. A fényerő maximum 1000 nit, ami kültéren napsütésben is elegendő, viszont HDR-t nem tud megjeleníteni. A kijelzőn megjelenő tartalmak nagyon jól néznek ki, szépek a színek, jó a kép élessége is, jó a kontraszt, szuper ez a panel, de a Samsungtól már megszokhattuk a remek kijelzőket. Widevine L1 DRM tanúsítványa van, így a streaming szolgáltatóknál is nézhetünk Full HD streameket is. Van Always On Display is, ami mindig aktív tud maradni, igaz, ez 120 Hz-en ketyeg. Amiben viszont elég nagy a lemaradása a konkurensekhez képest, ez a vastag kijelzőkáva, főleg alul. Nem csak hogy vastag, még a kamerakivágás is csepp alakú. Persze ez nem zavar mindenkit, de itt van egy ráadásul még 15 000 forinttal olcsóbb Redmi telefon, egymás mellé rakva látszik, hogy miről beszélek, hogyha azt mondom, hogy vastag a kijelzőkáva. Hangszórókból sztereó párt kapunk, aminek én igen örülök ebben a kategóriában. Nem csak, hogy sztereó, meglepően jól is szól, és még van némi basszus is, és az énekhangok is szépek. Térjünk rá a hardware-re. A telefonba egy Exynos 1280-as rendszerchip került, mely az A53-A33 Duóból érkezett, ez nagy előrelépés az A24-hez képest, RAM és tárhely tekintetében pedig van egy 6/128 GB-s, valamint egy 8/256 GB-s opció. A RAM-hoz virtuális memória is hozzáadható, a tárhelyek pedig 1 teráig bővíthetők memóriakártyával. Nálam az alap 6/128-as verzió járt teszten. Hiába 2 éves az Exynos 1280, de mivel akkor középkategóriás volt, így most erősnek számít a belépő kategóriában. A mobilt kellemesen el tudja futtatni, mert a mindennapi feladatokat jól megoldja, persze ezen a szinten azért mindig vannak kisebb várakozások, kisebb döccenések, de alapvetően egy nagyon kellemes erő van benne, a multitasking is jól megy neki, és a benchmark teszteken is meglátszik, többnyire a hasonló áru telefonok fölé tud kerekedni, lásd Redmi Note 13 5G. Játszani is lehet vele, 3D játékok közepes beállításokkal simán futtathatók, például az Asphalt 9, és van Gaming Hub is, ahol konfigurálni lehet a beállításokat. Melegedés nincs, a stressztesztben is 99%-os stabilitást hoz, szóval hardwareben tényleg igencsak jól teljesít az árcímkéhez képest, de azért megjegyzendő, hogy plusz 15-20 000 forintért már sokkal erősebb telefonokat is kapni, így ez csak a belépő szinten számít erősnek.
Adatkapcsolat szempontjából is fejlődött az A24-hez képest, tekintve, hogy van 5G. Wi-Fi-ből az 5-ös, azaz AC szabvány tudja maximum, Bluetooth-ból pedig van 5.3, van NFC is, azaz a telefon mobil fizetésre is használható. A térerő jó volt mindig, a beszéd és a hangminőség is remek a teszt során, valamint a GPS is pontos volt. Virtuális közelségérzékelő van a telefonban, ami az esetek többségében zavaróan működik, gyakran nem kapcsol ki a kijelző, amikor ki kellene. Szoftveres fronton nagyon erős a telefon, főleg ebben a kategóriában. A friss Android 14-jel jött ki, One UI 6.0 felületen, ráadásul ez nem a lebutított verzió, szinte mindent megtalálunk, mint amiket az S modellek is kínálnak. A felület szép, testre szabható és könnyen használható. Van Edge panel, rutinok, NOx eszközvédelem is, valamint nincsenek előre telepített felesleges bloatware alkalmazások, és nincsenek beépített reklámok sem, igaz, az első indításnál felajánlja a telefon, hogy telepítsen egy csomó szponzorált appot, de ezt nem kell elfogadni. Stabil, okos rendszer ez, a hardware és a szoftver terén erőset gurít a telefon. Ha mélyebben érdekel a szoftver téma, itt fent találod a külön One UI bemutató videómat. Támogatás terén is jó, 4 főverzió és 5 év biztonsági frissítés jár a telefon mellé, ami kiemelkedően jó vállalás ezen a szinten. Akkumulátorból egy 5000 mAh került a telefonba, ezzel teljesen átlagos üzemidőt hoz, egy nap simán megvan, enyhe használattal egy másfél nap is simán hozható, de a fix 120 Hz azért szívja az aksit, hogyha a kijelző aktív, no meg az Always On is. A PC Mark üzemidő teszten teljesen átlagos eredményt hozott, az üzemidő abszolút korrekt. Tölteni maximum 25 watttal tud, és mint említettem, adapter nincs a csomagban, azt külön kell megvásárolni. A 25 wattos töltés azért nem a leggyorsabb töltés a piacon ezen a szinten sem, a teljes feltöltéshez 1 óra 26 perc kell, míg fél óra alatt 48%-ra tölthető fel a lemerült akkumulátor. Vezeték nélküli töltési lehetőség nincsen. És végül a kamerás részleg. 3 kamera van a hátlapon, egy 50 megapixeles elsődleges, egy 8 megapixeles ultraszéles és egy 2 megapixeles makro. A selfie egység az előlapon egy 13 megapixeles darab. Az elsődleges egység fotói alapjáraton jónak számítanak ezen a szinten, jó a dinamika, a kontraszt, valamint a színek. A képeken van némi zaj és némi látság, de azokat csak akkor vesszük észre, hogyha belenagyítunk, egyébként pedig nagyon tetszetősek. Kétszeres nagyítást is tud készíteni, a képminőség így lényegesen zajosabb, lágyabb, ezt nem használnám. Az ultraszéles gyengébb képeket készít, a dinamika viszont jó, nappal szemben is bírja, a színek is nagyon élénkek, ezáltal tetszetősek a fotók, viszont zajosabbak, lágyabbak, ha benagyítasz, no meg a sarkok torzulnak, a magas épületes fotókon nagyon látható, mennyire görbülnek. A portré mód esetén a háttér elválasztásban ügyes, és a dinamika tartománya is jó, egészen jó képek készülnek így. A makro az olyan, mint minden 2 megapixeles kamera, kevés részletet tud megörökíteni. A selfie meglepően jó, sok a részlet, jók a színek és a dinamika tartománya is jó. Éjszaka van automatikus éjjeli mód lehetőség, a fotók rendben vannak, minden látható, jó a dinamika és a kontraszt, de azért van zaj, látság és részletvesztés rendesen, nyilván ennél többet ne várjunk a belépő szinten. Az ultraszéles képein azért lehet látni, hogy mit fotózunk, de itt jóval több a zaj, szemcsések a képek, valamint eléggé elmosódottak is. Videózni a legtöbb belépő szintű konkurenssel ellentétben 4K30 képkockával is tud. A felvételei ezért szebbek, részletesebbek, jók a színek és jó a dinamika is, jó felvételek készíthetők ezen a szinten, de érdemes megjegyezni, hogy az elektronikus képstabilizálás 4K felbontáson nem, csak Full HD-n működik. Az ultraszéles 1080p 30 képkockát tud maximum, ezek a felvételek sokkal gyengébbek az elsődleges felvételeihez képest, lágyabbak, fakóbbak, elmosodottabbak. Illetve idegesítő a szoftverben, hogy ha 4K 30 képkockát választunk, nem tudunk a kamerák között váltani, vissza kell váltani először Full HD-re, és csak utána lehet az ultraszélest választani. Ezt máshol megoldják úgy, hogy ultraszélesre váltással visszavált 1080p-re. Éjszaka az elsődleges videós képessége elmegy az árcímkéhez képest,
a színek és a dinamika jó, kivehető, amit videózunk, de természetesen nagyon sok a képzaj. Az ultraszéles viszont tipikus belépő szintű, sötét, elmosodott, zajos, alig látni mi van a képen, teljesen felesleges éjszaka használni. Nézzük az összegzést és az árazást. Ez a 6/128-as modell 115, a 8/256-os modell 140 000 forint listáron megjelenéskor. Ezen az áron abszolút túlárazott, főleg a 256-os variáns. Hogyha az előtthöz képest nézzük, az A24-hez képest, akkor minden téren fejlődött, ami nyilván jó dolog. Ha viszont a konkurensekhez hasonlítjuk, akkor már kevésbé kedvező a kép. Az A25 a 115 000-be kerülő 2024-es konkurenseknél egy erősebb hardvert és egyértelműen a legjobb szoftvert kapta ebben az árkategóriában. Ha viszont a külsőt nézzük, itt van például ez a 15 000 forinttal olcsóbb Redmi Note 13, jobb a kialakítása az IP védelem és a Gorilla Glass 3 üveg miatt, fényesebb a kijelzője és sokkal modernebbnek néz ki a vékony kávák miatt, a tárhely is dupla akkora benne, valamint egy picit én jobbnak érzem kamerákban is, ráadásul a Redmi-nél van tok és töltőadapter is a csomagban. Szóval valahogy úgy lehetne összefoglalni, hogy a konkurensekhez képest egy ódivatúbb külsőt, kisebb tárhelyet és kevesebb kiegészítőt kapunk jóval több pénzért cserébe, de teljesítményben a Samsungban több az erő, a szoftver pedig reklámmentes, abszolút remek, rendkívül hosszú támogatással. Ezek alapján el lehet dönteni, hogy kinek mi a fontos. Házon belül viszont a tavalyi A34 is beszerezhető már ennyiért, sőt még olcsóbban is, ami igaz, hogy egy egyéves modell, viszont mindenképpen megér egy gondolatot, hiszen komolyabb kialakítása van, és erősebb a hardware is ennél. A 140 000-es 256-os változat az pedig teljesen agyrém, azon az árszinten rengeteg sokkal jobb telefont találni már. Például 130 000-ért ott van a Motorola Edge 40, ami gyakorlatilag minden téren kettőször jobb telefon ennél. Úgyhogy ezen az áron én egyáltalán nem tudom ajánlani, mert sokkal jobb opciók is vannak a piacon. Te mit gondolsz az A25-ről? Beszéljük meg a komment szekcióban. Az Alzának köszönöm szépen a tesztkészüléket, neked pedig köszönöm, hogyha végignézted a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek küldj rá egy lájkot az algoritmus miatt, és iratkozz fel, hogyha érdekelnek a hasonló tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer is, legyen szép a napod, viszlát a következő videóban!